Ezt az OBD2-es olvasót korábban vettem az interneten, viszonylag egyszerű cuccról van szó, és a leírásban megtaláltam, hogy melyik az a 3 pont, amit össze kell kötni a BMW-nek a dugójával. Ez így néz ki, igazából a 16-os, az 5-ös és a 7-es lábat használjuk. A 16-os láb a táp, az 5-ös láb a föld, és a 7-es lábon pedig megy az adat. Ez úgynevezett K-vonalon. Az adat megy az első lábra, a földelés megy a 4-es lábra, és végül a tápat rakom rá, az pedig a csatlakozónak a 6-os lábára megy rá. És ha mindent jól csináltam, akkor elvileg látszódik is, hogy kap áramot az OBD2-es adapter. És igazából ezzel már megoldható a kommunikáció Bluetooth-on keresztül,